Tudod, miért olyan nehéz boldognak lenni? Azt a témát ki sem nyitom, hogy a magyaroknak milyen a helyzete, ezt az egész magyar témát, meg a sanyarú sors, a himnusz, stb. Ez majd egy másik hosszabb videóban kifejtem. Most térjünk rá arra, hogy az emberek kifogásukat keresnek arra, hogy majd boldog leszek, hogyha lesz új munkahelyem, ha többet fogok keresni, hogyha lesz párkapcsolatom, hogyha lesz házam, majd ha boldog leszek, hogyha lesz gyerekem, majd boldog leszek, hogyha nem tudom, valami fog történni. Nos, hát ez így eléggé nem jó, hogy feltételhez kötjük a boldogságunkat. Ajánlom figyelmetekbe a Titok című könyvet. Nekem a hála és a boldogság, ez így kéz a kézben jár, mert hogyha hálás vagyok, én érzem a boldogságot is. A hálának a gyakorlásáról majd hozok nektek egy másik videót, amiben talán így fel tudjuk turbozni a kedvedet, hogy kicsit boldogabb legyél, hálásabb legyél, hogy meglásd az életben az apró örömöket. Úgyhogy kövess bele, ne maradj, mert mindjárt hozom a második részt.